Hogyan tetszett a verseny, és mely szakasz volt, amit úgy kiemelnél külön? Nagyon tetszett a verseny, illetve maga a pálya is. Tegnapi napon vettem itt először részt, illetve játszottam ezen a pályán, mert többször láttam, mert amikor mentem az egyik barátomhoz, Hévízre, kimondottan Tóth Jánoshoz, akkor láttam a pályát, és kíváncsian vártam, hogyha elkészül, akkor majd milyen kihívás elé állítja a játékosokat. Azt kell, hogy mondjam, a sok elütőhelynek köszönhetően mindenki megtalálja a számításának megfelelőt. A hátsó elütőről vannak olyan távolságok is, amik izgalmasak, illetve szélben a szembeszeles pályákon megnyújtja a távolságot, illetve hosszabbítja a szakaszokat, illetve hogyha hátszél van, akkor viszont rövidíti, így könnyebben támadhatóak a pár 4-es, illetve pár 5-ös greenek. Nagyon tetszett maga a látkép is, hogy ennyire változatos terepviszony van, vannak lankásabb, vannak dombosabb szakaszok. Mindenkivel, akivel beszéltem, említette, hogy a lábában érzi azért a megtett távolságot, úgyhogy mindenki kellemesen elfáradt így a nap végére. Melyik volt a kedvenc szakasz? Nekem érdekességképpen az 5-ös volt, a dogleg jobbra pár 5, az nagyon tetszett. Mind a kettőször 150-es, illetve 140-es távolságra sikerült bejátszanom a drive-omat követően, onnan viszont nem volt pontos a greenre érkezés, így bennmaradt ott egy pár ütés, de ettől függetlenül az volt az, ami a legnagyobb kihívás jelentette számomra.